Sziasztok, srácok! Én Vanda vagyok. Én pedig Alexa. És ma egy következő részt csinálunk. Nem tudtunk várni, ennyire izgatottak voltunk. Igen, és ki is találtunk egy nagyon jó sztorit. Szóval nem Vágjunk. is húzzuk tovább a szót. Annyit szeretném még elmondani, hogy ezt a házat kibérelték, és a másikat megalátták már, csak Mert ez nem már- volt benne a részben. Igen, mert már nagyon régi volt. Töredezett volt a fal, mint láttátok. De nem is te. húzzuk tovább a szót, kezdjük. Kezdjünk nézni házakat, hát ha találunk valami szépet. Oké. Te nézd a tableten, én nézem a telefonon. Oké. Nézd, Budapesten találtam egy házat. A kertes ház. De az nagyon... A forgalmas város. Igen. Tudom. És túl nagy a tömegnyomor. Vecsés. Ne, inkább nem. Nézd, találtam Maglódon egy nagyon szép házat. Nézd. Maglódon, de Maglódon. Maglód. Jó, nézzék tovább. Nézd, találtam Monoron. Kertes nem. Pont nem kertes ház, az ugye nem baj. Nem baj. De van benne jacuzzi. Na, az kell nekünk. Igen. Akkor holnap mehetünk regisztrálni. Szerintem már ma regisztráljunk, hogy holnap ne legyen túl sok Jó, dolgunk. én fölhívom a telefonszámot. Te addig menjél fürödni. Jó. Leteszem a szemcsimet. Jó. Pipupa, pipu. Hello, üdvözlöm. Szeretnénk megnézni a Monori házat holnap. Lehetséges? Igen, köszönjük. 11 órára várjuk Önöket. Köszönjük mi is. Viszontlátásra. Viszlát! Végeztem. Itt a pizsamám is. Végeztem. Gyere. Miért vagy pucér? Nem tudtál volna a fürdőben átöltözni? Jó, hát bocsánat, akkor te is vidd magaddal. Na. Jó, köszönöm. De tudod vinni a pizsamámat? Vagy köntösemet? Jó, akkor vidd a ruháidat. Viszem. De azért siess, mert én is akarok. Jól van Mert már aludni akarok. Vegyünk a fürdőt, felkapcsoljuk a lámpákat. Jó. Gyorsan öltözzél, már aludni akarok, és nem tudok úgy aludni, ha te fürdesz, mert... De ez most rossz volt. Kész is vagyok. Jó, gyere. Aludjunk. Tedd le a ruhádat. Nem már. Basszus. Hova is tettük? Ja, jó, szerencsére már elpakoltunk a bőröndökbe. Ja, igen. Ott vannak a ruháink. Gyere, aludjunk. A pénzt, ezt hova is tettük? Ja. A telefonodon van a bankkártyát, szóval... Jól van. Én most alszok. Ébresztő. Ne ébresztél, mert fel túl fáradt. 11-re kell mennünk. Tényleg, basszus, öltözünk. Nem mostunk ruhát. Nagyszerű. Ahaj, mindegy. Most gyorsan kell sietni, úgyse fogják látni. Gyere, gyorsan siessünk, nem tudom. Már ezt... Na gyere. Jó, menjünk. Jó napot. Tegnap mi érdeklődtünk a házzal kapcsolatban. Igen. Rendben. Körbevezettem önöket a házban. Nézzék. Jöjjenek utánam, nézzék. Itt van a jacuzzi rész. Jacuzzi. Sajnos az első emeletet nem tudom megmutatni önöknek, mivel ott ebédlő van. Ez egy nagyobb szoba, itt egy fürdőszoba van, bármit tehetnek ide, ez ilyen kis nagyobb szoba. A második emeletem,
Öm, 2 szoba van. Jól van. Meg is érkeztünk, ez a második szint. Köszönjük! Nézzenek nyugodtan körbe. Okay. Nézd, nekem ez a szoba kell. Elfoglalhatom. Nézzük már meg. Még meg se vettük. Ja, csak itt az a baj, hogy nincs túl nagy fürdőszoba helység. Nekem meg kell sminkasztal, meg mindenféle is. Hát akkor nyugodtan foglald le. Nem, Én nekem tök ez rá kell. vagyok. Nem, nekem vagy a felső, vagy ez, mert Szerintem felülre menjünk, ott sokkal több a hely. ez igaz. Igen, készen vagyunk. Köszönjük Köszönjük szépen. Az lenne a kérdésem, hogy már most meg szeretnék venni a házat. Igen, Vagy meg nem. szeretnénk. Ö, Mindjárt is adom a igen, pénzt. igen, egy perc is adom. Itt is van a bankkártyánk. Pip. Köszönjük szépen. Szeretném, ha aláírnátok ezt a szerződést. Elolvashatom? Persze, nyugodtan. Jó, nagyszerűnek tűnik. Köszönjük. Akkor Itt is a van a kulcs. kulcs a házhoz, és szóljanak, ha bármi probléma van. Oké, viszontlátásra. Gyere, Alexa, menjünk addig haza. Holnap jönnek majd a munkások. Menjünk. Oké, de annyira várom már. Én is. Menjünk. Jó, haza is értünk. Beteszem gyorsan a ruhákat, jó? Hagyjad, ne fáradj vele, majd beteszem. Köszi, én addig tabletezek. Igen, kicsit. Jó. Akkor vegyél fel köntöst. Gyere, Ja, jó. hozom a köntöst. Itt van. A törölközőt is ki tudod mosni, kérlek? Mert már Persze. az is elég koszos. Aha. Úgy imádok köntösbe lenni. Nagyon kényelmes. Tudom. Törölköző. Nem tudom. Ja, törölköző. Tedd be gyorsan. Tudod, melyikeket kell használni? Tudom. Nem vagyok ilyen hülye. Gyorsútmutató. Fordítva kéne betenni. Nem, az a szorító. Cleaner. Ja, megviszi. Addig sminkeljünk ki, mert miért is ne? Én most nem akarok, Vasi. De miért nem? De én nem akarok. Akkor legalább fésülködj meg, mert nem elfelejtettél reggel fésülködni. Akkor holnap fésülködök. Jó. Hát te mondod. Szerintem már kész vannak a ruhák, megnézem. Oké. Nagyon. Ne, jó életük van. Kiveszem a két törölközőt. Beteszem a helyükre. Nagyon frissek. Szagolom meg a ruháinkat. Ennek nagyon finom illata van. De már nem megy a nap, nem kéne már aludni. Lassan. Holnap jönnek. Jó. Jó, tudom, hogy holnap jönnek, azt örülünk a házunkba. Lassan majd... Amúgy te ezt a házat amúgy nem akarod megvenni? Olyan szép. Hát, én nem. Szerintem jó, lehet, hogy szép, de az nagyobb, és én szépre meg tudom csinálni, mert én ehhez értek. Ez az én munkám, hogy ezt csinálom. Szóval... Hát
Igen, nyáron ezt csinálom, hogy tervezek nyári munkát. Jó, akkor csak menjünk, leoltom a lampákat. Jó, siess. Jó ét! Jó,